Sziasztok, a Motorshow egyet látjátok, a mai tesztünkben fényderítünk arra, hogy a gyártók által felfényezett motorok valóban olyan jók-e, mint a prospektusokban, amik megjelennek róluk. A Kawasaki ZR 1004-es, illetve a BMW K1002S kényelmére vagyunk kíváncsiak, ezért ma egy több száz kilométeres túrát fogunk velük megejteni. Pár száz kilométert nyugat felé fogjuk megtenni. Két zászlós hajóval. Jó pofa a történet, mert még 350 kilométerünk van. Sötétbe, sötét plexivel, este 8-kor. Ütős. Tovább! Autópályán álljunk meg, vagy még előttem? Nem, itt valahol. Jó, rendben. Nem mutatom az utat, jó? Most jött el az ideje annak, hogy lecseréljem a plexit. Ha 20 kilométert jöttünk, aztán már nem látok semmit. Azon kívül, hogy már én nagyon megfagytam. Te hogy bírod? Nem fázom, mert a ruhám az nem lukacsos, mint a tiéd, úgyhogy jól érzem magam. Egy bajom van, hogy a szemüvegemet otthon hagytam, és csak napszemüveg volt nálam. Úgyhogy most szemüveg nélkül megyek, és nem látok semmit, mert a szemem már nem az igazi. Úgyhogy dioptria nélkül nyomtuk itt a Kapuvár Sopron TT-t, tehát ezt mindenek nevezném csak TT-nek. Itt maximum az Audi a TT, de ez a sebesség, hát minden volt. Ez egy anyugdíjas TT, inkább. Az öreget megszivatjuk, mert azért mondtam neki, hogy nappal menjen a bömössel, hogy este, amikor hideg lesz, szét tudjak menni a markolatfűtéssel. Cserélünk motort? Csak azt mondom, hogy cserélünk motort? Nekem... Menjek a BMW-vel egy kicsit. De odaadom a BMW-t, persze nagyon szívesen kipróbálom ilyen a zözörről. A BMW-ben azért viszont az tetszett, hogy az a futómű állítható volt, és te az előbb a light-os komfort fokozaton nyomtad a gépet, aminek ugye az a baj, hogy össze-vissza hintázik. Tehát egy egyszerű gomnyomással be kellett volna állítani azt a BMW-n, hogy sportfokozat, és egy személyes, és mindjárt nem mentél volna ilyen bénán vele, de hát mindegy. Fogyasztásban első nekifutásra a BMW szerepelt jobban, hiszen egy 800 forinttal kevesebbnyit fogyasztott, az 2,5 liter majdnem a különbség, sőt, kicsit több, mint 2,5 liter. Hány lóvas ez? 180. 180? BMW? BMW az nincs 180, 170 körül van, de viszont a Kawa 200 remerrel, de most akkor elveszi a szerepelő, hogy előttünk megy. 200 a Kawa, 200 szériába. Nem kevés. Milyen stabil egyébként? Micsoda? A forint. Mi hát? Komolyan mondom neked, hallom. Az osztrákoknál rengeteg hibrid meghajtású autó van. Rohadjak el. Mi az? Hibrid. Mi? Mi az a hibrid? Halló, ezek tudod mivel? Dehogy is, ezek tudod mivel mennek? Az az a büdös? Butorral! Komolyan mondom neked, hogy az autópályán több butorból van, mint benzinkút, ezt nem hiszem el. És mi? Gyűrjek be ezzel a kis lyukon egy kanapét? Esküszöm neked, hallod? De mire mennek ezek?
semmi másra nem bíztam, mint a német mérnököknek a precizitásába, mert amikor kiírta nekem ez a kis szar, hogy 37 kilométeren van még, és nincs ez a benzin, az autópálya szélén meg ott van, hogy 35 kilométer múlva benzinkút. Mondom, jó van. De jól megcsinálták, elég lett. Ha nem lesz szállásunk, akkor majd betakarozok a markolatfűtéssel. Elirakom, mert fogyasztást mérünk. Csuri, nyom a játékos. De hogy minden jól menjen, 11 óra van este, 10-ig kellett elfoglalni a szállást, még 100 kilométerre vagyunk. Most vagyunk, Budapesten indultunk, Linz. És valahogy erre a környékre fogunk itt menni. Te, ebben elalhatok pocsolyába is, nem? Ha nem lenne hideg, semmi gond nem lenne, mert kényelmes mindegyik. Ha? Objektum 1400 liter, 5 centi már, és egyébként nem tudom. Valami furcsa, nem éreztetek? Mondok, valami furcsa, a lábam újjalom átmettetek. Tényleg átmentünk? Nem. Én elhiszem neki! Korsikot le tudtam beszélni a BMW-re, amikor érnekül kormány markolt fűtése, de adom aztán, mert a hülye meg fogja a jéghideg kormány! Sofort húzok egy kövérgát! Jó pár órával és pár száz kilométerrel később, éjfél után, nem kicsivel, megvan az új szállás, Hotel Fehér Nyúl. A Rabbit. Oh, Hotel Rabbit. Mai utazásunk az eddig tartott, úgyhogy good night. Műsor elején azt mondtuk, hogy a teszt lényege az lesz, hogy megnézzük ezek a motorok mennyire kényelmesek. Hát ezen a teszten túl vagyunk, a magyarországi szakasz erre bőven elég volt, de szerintem a rafkósabbak azért sejtik, hogy miért jöttünk ki mi Németországba egy ZZR 1004 200 lovassal, illetve egy 1002-es BMW-vel. Természetesen azért, mert... Talán megnézzük, hogy mennyi a végsebessége ezeknek a motoroknak. Valóban tudja a Kawasaki 300-at, és hogy a BMW el tudja érni ezt a tempót. Ugyanis olyan szakaszon vagyunk most, Budapestről egy 6-700 kilométerre, ahol nincs sebességkorlátozás. Motorosok paradicsoma, mekkája, hatalmas nagy kövéreket fogunk húzni. Van egy kis meglepetés is, tehát nem óra szerint fogjuk nézni, ugye a gyártó megint azt nagyon gyorsan megcsinálják, hogy kiforogjon könnyen 300-ig, ugyanis hoztunk magunkkal egy behitelesített radarpisztolyt, amit rögtön ki is fogunk próbálni, mindjárt letesztelünk itt egy autót. Megfogod a mikrofont, gyere. Addig összeszerelném. Mikrofon. Hát még ilyen nem volt a kezembe, csak gondoltam rányúlok én is. Ismerős a jelenet, nem? Áll a szervezet, tudod, ebbe a karimás megoldásba. És azt mondta, hogy le akar lőni, közben csak a zsebedbe turkál. Hoho, sipizik is. Legalább is rögtön bemérünk egy autót. Mindjárt fellépíti magának a letesztelő magát. Várjál, milyen jó lenne ide beszélni. Letesztelő magát a sztori, és mindjárt kinézünk egy autót, azt a Golfa például. Nagyon oldalról megy, nem? Igen, probléma ez? Szemből kéne. Menjünk fel a hídra, aztán megnézzük az autópályán itt a nem mért szakaszon, illetve a nem korlátozott szakaszon az autók hogy használják ki ezt. Jó? 124 a Ford K. Aki mutasson egy nagyot. 183 a Ford. Hoho! 183 eddig.
232-vel érkezik Oncsik Zoltán. Érkezik a 232-es ügynök. Mennyi volt az óra? Lelassítottam, azt hittem, hogy azon a hídon álltok. 280-at jöttem óra szerint, de figyeltem, hogy hol vagytok, aztán itt már is csuktam a gázt, hogy ki tudjak jönni, tehát 220 körül jöttem itt szerintem. 32. De mindegy. Jó, akkor nézzük a második próbát. Szerintem csavarda, hogy bírod. Itt érkezik. Az anyád! Azt a 272-es mindenedet, Zolika! Ezeknél az 1000 köbcentinél nagyobb űrtartalmú motoroknál nagyon sokszor előjön a 300-as végsebesség. A legtöbbjük egyébként nem tudja a 300-at. Valamiért a gyár valószínű biztonsági okokból úgy kalibrálja a műszert, hogy 300-at mutasson, de ne menjen annyit. 300-a menni nem is olyan egyszerű. Ahogy láttátok az előbb a 270 km/h-t is, nagy nehezen tudta Zoli kihozni a motorból, mert olyan nagy a forgalom, és hiába mennek az autók 220-230-al, utána vissza kell tudni gyorsítani. Tehát a 270 fölötti tempót elérni, ahhoz egy jó tiszta autópálya kellene. Tehát most péntek kora délután, ez nem olyan egyszerű, itt még Németországban sem, München és Passau között. Egy kilométer per órával tudta Zoli túlszárnyalni az előbbi jó mérést, tehát 273-at jött most a BMW, és mondhatjuk azt, hogy ideális volt a körülmény, mert nem volt előtte senki, és tényleg ki tudta forgatni jól a hatodikba. Kíváncsi leszek, hogy mit mond, hogy mi volt a kanyar előtt, mert itt van egy szakasz, amit nem látunk, lehet, hogy azért ott még feltartották, és azt mondta az előbb egyébként, hogy maga a BMW a hatodik sebességet már nehezen forogja el a végső tartományig. Jövök, futok, szaladok, gyorsak vagyunk, mint a villám. Ez azt hiszem, hogy gyorsabb kell, hogy legyen, mint a legelső mért sebesség, ugyanis itt a híd előtt egy 50-100 méterrel a hatodik sebesség fokozatban betiltott a blokk, tehát ez azt jelenti, hogy ennél többet ez a motor valószínűleg nem tud, mert már dadogott össze-vissza, úgyhogy azt mondta, hogy dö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 d
A 2004-es Intermoton láthattuk először életnagyságban a BMW K-sorozatának új tagját, az 1002-est. Az erős négyhengeres motorral és forradalmian új futóművel szerelt szörnyeteg a kissé konzervatív BMW palettán üdítő újdonságként hatott. Végre egy olyan ízig-vérig sportmodell, mely nem leváltja, hanem kiegészíti a K-típus család már ismert négyhengeres tagjait. A több mint 5 éves fejlesztés során a célközönséget is megjelölték a BMW marketingesei. A nagyköpcentis japán túrasport motorvásárlókat akarták magukhoz édesgetni, olyan plusz a BMW-re jellemző előnyös tulajdonságokkal, mint a kétszemélyes használhatóság, a tartós menetkényelem és a hosszú élettartam. Fontos szempont, hogy a dinamikus, lendületes külső megjelenés ne menjen a szélvédelem rovására egy hosszú távú motor esetében. A BMW K1002-esnél annak ellenére, hogy ezen a modellen nincs elektromosan állítható plexi elhelyezve, kétnapos tesztünket megúsztuk nyakfájás nélkül, ami a megfelelő szélvédelemnek köszönhető. A tervezéskor olyan összenemillő párosításokat tartottak szem előtt, mint a rendkívüli teljesítményt a mindenkori biztonsággal. A több mint 1500 kilométeres teszten többször is lehetőségünk volt átérezni, milyen nagyszerű találmány a motorokat ABS fékrendszerrel ellátni, különösen ha az út minősége hirtelen megváltozik. A BMW K1002-es aktív biztonságot szavatoló integrál ABS fékrendszerét gyárilag beszerelte a csúcsmodellbe. Tesztünkön bebizonyosodott, hogy akár végsebességnél is tövig húzhatjuk, nyomhatjuk a fékkarokat, az ABS garantálja a legrövidebb, stabil és biztonságos megállást félelemérzet nélkül. Kategóriájában a K1002-es az egyetlen olyan sportmotor, amely gondozásmentes kardáhajtással készül.
A duolever első futómű, mely a BMW telelever rendszeréből fejlődött tovább, a merev alumínium vázzal és a szintén új Evo paralevel hátsó futóművel nagyon jó tartást biztosít. Németországi tesztünkön az enyhén kanyargó autópálya szakaszon vidáman tettük le a gumiszélét, még végsebesség közelében is. Más soros négyhengeres sportmotorokhoz képest a mérnökök a nehéz 1002-es blokkot jobban előre döntötték, ezzel jelentősen alacsonyabb súlypontot értek el. Az ülésmagasság és a blokk között keletkezett nagyobb távolság, mint egy megnövekedett erőkar, könnyebbé teszi az irányítást. A BMW K1002-es az első sorozatgyártású motorkerékpár, amely elektronikusan állítható futóművel rendelhető. A markolaton lévő gomb segítségével választhatunk komfortfokozatot rossz minőségű magyar útszakaszon, normál állapotot az utazás közben, vagy sportbeállítást, mint mi, amikor a végsebességméréseket végeztük az autópályán. Mindezt kiegészíthetjük egy vagy két személyes használattal, illetve plusz csomagterheléssel. Így összesen 9 féle variációt választhatunk. A BMW egy szűkebb országúti kanyar kombinációban sem val szégyent. A Kapuvár és Sopron közötti nagysebességű kanyargó szakaszon, amit tesztünk első napján érintettünk, gyorsan és stabilan kanyarodott. A BMW K1002-es jó választásnak tűnik még hétköznapi motorozáskor is, de ha nagy távolságok leküzdéséről van szó, akkor sem száll le róla a pilóta sajgó testrészekkel, ahogy mi sem az 1500 kilométeres, kétnapos motorozást követően.